Sziasztok srácok! Ebben a mély videóban meg fogom nektek mutatni, hogyan tudjátok megcsinálni a Skin Changer-t. Jelenleg először kell nekünk egy exutor, amit majd fogtok tudni letölteni. Majd arra is fogok csinálni normálisan videót, meg minden. Hát én ezt most így gyorsan megnyitom. Micsoda? Ez Nvidia, ez nem kell nekünk. Szóval igen. Jó, nem tudom miért 30 másodpercre megnyitja. Mindegy igazából. Jó, kaptunk egy Windows értesítést. Jó. Szóval, lassan majd megnyitódik. Igen, jó, meg ezt is elfogadjuk. És most fogom majd egyszer megnyitódni. Na, ahhoz, hogy legyen egy Skin Changer-tök, beléptök Google-be. Én Discordot fogok megnyitni. Jó. Kell nektek egy szerver, én a Kicsaukot ajánlom. Csak most ugye az a baja, hogy most bannolhatóak vagytok, szóval, hogy most nem nagyon próbálkozzatok ebben. De mindegy, szóval itt vagyok Kicauknál, free script, rányomtok, felmentek, itt lesz egy link, erre rányomtok, megvárjátok. Jó, az most így random betölt. Ahogy látom, itt már meg is nyitódott. Igen. Ja, nekem is itt egy kulcsom, ezt kixelitek. Start again. De újra rányomtok a startra. És megint tölt valamiért nagyon hosszan. Megint x-elitek. Addig csináljátok, ameddig ezt az oldalt nem adja ki. Get link. Igen, nekem is az van most így 9 perc, úgyhogy hogyha nektek nem ez van, akkor csak rányomtok, hogy continue, ott lesz majd egy ilyen skip addos dolog, arra tovább nyomtok, akkor azt kétszer megnyomjátok, azt majd rányomtok az openre, de majd Vágó úr megoldja. Szóval azután, miután megvagytok, azután, vagy nem vagytok meg, majd itt most fogom mutatni. Ha nem vagytok meg, akkor rányomtok erre a linkre. Jó. Hogy ezt megcsináljátok. Most nagyon sokáig fog tartani. Jó, az a link.
Megvárjatok meg betét, igazából csak annyi kell, hogy ezt rányomtok, ezt kikszelitek, és váltok 56 másodpercet. És amiután megvagytok, azután rányomtuk, hogy Unlock Content, bedob egy új linkbe, és hogyha van kulcsuk, akkor invite, nincs, akkor get a new key, de gondolom nem lesz amúgy. Amiután ez megvan, látjátok 20 óráig lesz a kulcs elérhető, nem lesz, akkor azt majd újra csináljátok. Rendjétek, hogy copy. Ja. Itt vagytok Robloxba. Én most vagy vele belépek egy új accountba, mert ezt az accountomat megint kibannolták. Ugye, mert most valamiért nem jön a cheat, vagy nem tudom mi van. Nem tudom mi van vele amúgy így őszintén, de... Fúj. Ez ahogy... Ezt kikseljük, aztán megint újra. Kell a security. Akkor semmi. Jó, és akkor amint itt benn vagytok, én beléptek Rivals-be. Nektek nem kell új accountot csinálni, csak nekem, mert én ki vagyok bannolva, már megint 3 accountról ki vagyok bannolva. A hangot ezt leveszem, meg fogok ketülni. Láthatjátok, nekem még nincsen nagyon betöltve textúra, mert nem tudom most miért. De most lassan betölt. Jó, betöltött. Rányom, amint bent vagytok így az izébe. Leveszem itt teljesen ezt a hangerőt, mert borzalmas. Amint itt vagytok ebbe a szarva. Jó, én nekem benn van már éleszve a script. Igazából csak ez a script fog kelleni. De majd, mármint, hogy igazából az egész, de majd mindjárt beszerkeztem. Ide, ahova ki fogom írni, hogy kulcs ide, oda beillesztitek a mostani kulcsot, és inject. Jaj. Ez el fog tartani darabig. Nem tudom meddig szokott ezt tartani, de én ezt most így skippelgetem. Jó, és amint megvan, execute. Lehet, hogy be fogtok laggolni egy kicsit, hogy nem biztos, de én most így laggolgatok. Azaz most tölt, és nekem be is töltött, nem fogtok látni változást. Lehet, hogy nektek instant be fogja adni a scriptet, de jobb shift-tel, 60%-os billentyűzeten is működik, jobb shift-tel, hogyha jobb shiftet megnyomjátok, hogyha nem adja be nektek, akkor viszont jobb shift-tel be fogja adni biztosan. Igazából így néz ki a script. Silent Aim, Legit bot, azaz aimbot, Trigger bot, Rage, Visualsnál SP van, ami működik furra, lobbyban nem tudom miért, de működik. Jó, én ezt most így kinyomom, már ezt így nem akarom, hogy egybe elmentődjön, mert én nem akarok elspézni. Overwrite, ez enemy visible box, ez nem tudom micsoda. Igen, Wordnél itt vannak no fire visual, meg no flash effect. Ha a flashbang-elnek nem kapsz effektet, a fire meg akkor nem mutatja a fire-t. Itt van a brightness, itt tudod állítani. Itt van a legjobb dolog én szerintem. A file changer, nekem most fekete a fal, de mondjuk, hogy belépek. Megváltoztatom, és a falak így lilák lesznek, mint hogy nekem legalábbis.
Ugye most benn van ez a dark texture, úgyhogy most nem fog működni. Playernél van a hide karakter, hogyha látnád a karakteredet, miközben csúszol, ajánlom, hogy nyomd be, mert akkor el fog tűnni. Gun Charms, Arm Charms, ami igazából nagyon nem tud hogy nagy dolgokat. Jó, mindegy, én ebből kilépek, szóval nem tud olyan nagy dolgokat igazából. Jaj. Nem, szóval nem tud olyan nagy dolgokat. Gumcharge az annyit tud, hogy eltéted a skint, az ilyen fehér lesz. A kéznél is ugyanez van. Miknél állókkal, lekőjön a modifier, az mindig legyen nullán, hogy ne húzzon fel egyáltalán. No spread, ezt nem ajánlom, mert hogyha quick dash-elni akarsz kaszával, gyors, és nem tudja lerakni gyorsan, ezt nem ajánlom. Rapid fire, ez tőletek függ, automatic weapons, ez is tőletek függ. Instant scope, én ezt, hogyha legiten próbáltok játszani, én ezt nem ajánlom. Always backstab, ezt sem ajánlom. Egyedül az anti-katonát ajánlom. Még itt a Prevail Wordnél ez a Privated Out of Bounds. Ez azért jó, mert nem tudsz kiesni a mapról. Remove Killers, ezt nem ajánlom. No Fire Damage, ez jelenleg nem működik. Anti-freeze, ez működik, és ezt ajánlom is. És ha befreezernek tudtok menni tovább. Ezeket egyáltalán nem ajánlom, amik itt vannak. Egyedül ezt meg ezeket itt tudjátok állgatni. A script az működik mobilon is, és mobilon is ugyanez a tutorial, csak ott deltával mondjuk. Jó, itt van a config, itt tudtok csinálni configot, default JSON bőven jó, itt vannak a fontok, join Discord, hogyha bármi problémátok van, auto run script. Én azt mondanám, hogy ez a kettő settings legyen, mert ez nem így dobál ki a Robloxból. Na jó van, én elköszönök, ennyi lenne ez a videó. Következő videóban találkozunk. Jaj, Nónát. Na, sziasztok!